Az utolsó kiolvasható mondatát, ez már szállóigévé vált, ezt sokan ismerik. Hát ez egy nem véletlenül vált szállóigévé, mert egy komoly üzenet az utókor számára, mindannyiunk számára. Azt szoktam mondani, hogy valószínű ezt az utolsó mondatot a tudat alattia diktálhatta, Benedekelek tudat alattia, aki már tudta, hogy néhány másodperce van hátra, mert azt írta, hogy fő, hogy dolgozzanak. Idén Kisbacomba került meg szervezésre a második erdélyi népmesemondó találkozó. Ez egy nagyon jó kezdeményezés, ami tavaly indult Csíkszentdomokoson, akkor volt ugye az első erdélyi magyar népmesemondó találkozó. Igazából azt kell erről tudni, hogy minket, aki megkeresett a társszervezés ötletével, az a Szóperencia Egyesület, és annak vezetője Bedőházi Beáta. Ezen kívül a Világszárnya Magyar Népmesemondó Szövetség, aki aktívan a szervező partnerek között szerepel. A tavaly meghívást kaptunk Borókával, hogy egy előadást tartsunk Benedekelek hagyatékáról, az emlékházról, és az együttműködés ez oda fejlődött, hogy idénre már társszervezőként kapcsolódott be a Benedekelek emlékház, és azt gondoltuk, hogy helyszínül, a tavalyi helyszín is nyilván indokolta Csíkszentdomokos a maga nagyon sok népmesemondójával, akit adott a magyar kultúrának, és akkor azt gondoltuk, hogy idén a helyszín is legyen Kisbacon, hiszen hát ugye Benedekelek is 1000 szállal kötődik a magyar népmesékhez, a magyar népmesemondáshoz. És akkor ezt a helyszínt választottuk, és ugyanúgy a programban is meghívott előadóként is részt veszünk, meg a szervezésben is segítünk, ahol tudunk. Magyarországról is jöttek nagyon neves meghívottaink, vendégeink, és azt gondoljuk, hogy egy ilyen határokon átnyúló együttműködésnek az lenne a lényege, hogy Magyarországról, vagy akár más területekről, elszakadt magyar területekről összegyűjjenek a mesemondók, akik az élőszavas mesemondást a mai napig nem alacsony szinten művelik, hanem tényleg itt nagyon neves előadókról beszélünk, csak hogy az egyik legfőbb meghívottunkat említsem, Agócs Gergelyt, aki délelőtt és délután is szerves része az egész programnak, és hogy átadjuk a helyi pedagógusoknak, szülőknek és az érdeklődőknek, hogy mik is a rejtelmei, mik a szépségei ennek az élőszavas mesemondásnak. Tehát, hogy egy ilyen szakmai oldalról történő megközelítése is zajlik ki tulajdonképpen ennek a mesélésnek, mesemondásnak. Abszolút fontosnak tartjuk népszerűsíteni az élő szónak az erejét is, és azért megint nagyon fontos itt Benedekelek, hogy ő volt az, aki azon kívül, hogy lejegyezte ugye írásban a népmeséket, és adott esetben átírta őket, tehát hozzátette a maga saját szubjektív értékítéletét is, azon kívül ő maga is gyakorolta, tehát a családon belül, meg tágabb közegekben is mesélt. Tehát a mi nagymamánk a 10. unokája volt Benedekeleknek, és ő mesélt nekünk ilyeneket, hogy ők még hallhatták Elekapót mesélni. És ő ezt tovább is adta, tehát a családba is ment ez az élő szavas mesemondás is. Ugyanúgy műveltük a könyvőrolvasást is, mert hát ugye Elekapó azért számos könyvhöz köthető, ami hát mondhatnám, hogy szinte kötelező olvasmány volt nekünk, de jó szívvel olvastuk ezeket. Viszont már családon belül, tehát különösebb föltétlen szakmai kötődés nélkül is megfogalmazódott az igény arra, hogy élő szóban meséljünk egymásnak. Ezt a rendezvényt egy igény hozta létre, nagyon sokan lettünk mesemondók. A mozgalommá vált az utóbbi évtizedben, és nem csak a hagyományos mesemondás követői sokasodtak, hanem számos más irányzat, iskola is alakult. Más területeken is alkalmazzák az élőszavas mesemondást. A Hagyományok Házában indult egy népmesemondó mozgalom egy tanfolyammal, amit Agócs Gergelyék néprajzkutató, a Hagyományok Háza szakmai tanácsadója, és Raffai Judit néprajzkutató közösen kidolgozott módszere alapján.
amit sokan elvégeztünk, sokan vagyunk a tanítványai, és sokan közülünk más területeken is dolgozunk az élőszamos mesemondással, és Erdélyben is nagyon sokan jelen vagyunk, tevékenykedünk, népszerűsítjük a mesemondást, és én azt szeretném, hogyha egy kicsit számon tudnánk tartani, egymást találkozhatnánk, ismerkedhetnénk, megtudnánk egymásról, hogy ki hogy viszonyul a népmeséhez, ki hogy alkalmazza, ki hogy mesél. A konkrét terv pedig úgy született, hogy menjünk el olyan vidékekre, ahol élt vagy hagyománya volt a népmesének, vagy élt olyan nagy meséhez köthető, meséhez kapcsolódó nagy előd, akinek munkásságát érezzük, használjuk napjainkban. És az elsőt tavaly, az első találkozót Csíkszentdomokoson szerveztük, mert ott a 20. században nagyon sok mesemondó volt, jártak az erdőre a favágok, és ott meséltek egymásnak a hosszú téli estéken, és született egy nagyon vaskos kötet. Ennek tiszteletére rendeztük ezt Domokoson. Benedek Elek a központi alakja a magyar mese kultúrának. Folklorisztikai kutatásokból ugyan ki kellett maradjon a munkássága, mivel átírta és átdolgozta a népmeséket, de a 20. századi mesemondók, akiket a kutatók gyűjtöttek, azoknál megjelenik, visszaszájhagyományozódik Benedek Eleknek visszaszájhagyományozódnak Benedek Eleknek a meséi. Lányok, lányok, Julián barátjaim, hajdok este zángó zsonyosba. Nektek adom húgom koszorú ujját, nektek adom húgom koszorú ujját. Nem kell nekünk senki koszorúja, mert nekünk is kötögetik vala. Ágból, vágból, fehér cseme tégül, tisztán, tisztán fehér liliónból. Ágya, vágya, hull az életembe, se zillatja szállevig szívembe. Szálljon, szálljon, csak megvigasztaljon, se jó Isten ingével ne hagyjon. Szálljon, szálljon, csak megvigasztaljon, se jó Isten ingével ne hagyjon. Nagyon fontosnak tartjuk ennek a rendezvénynek a keretén belül, hogy találkozzon a szakma. És itt a szakmát nagyon interdisziplinárisan vagy multidisziplinárisan kell érteni, hiszen mi ugye Benedek Elek révén kapcsolódunk, illetve a Benedek Elek emlékháznak a működtetése révén kapcsolódunk ehhez a mese mozgalomhoz, illetve ehhez a mese találkozóhoz. De nagyon fontos az, hogy akár a különböző tudományterületekről jövők is találkozhassanak, de egyáltalán mindenki, aki a mesével valamilyen szempontból foglalkozik. Legyen az egy pedagógus, egy néprajzkutató, egy óvónő, pszichológus, tehát hogy különböző szakterületekről jövők, akik használják a mesét, akik foglalkoznak a mesével, akik vizsgálják a mese eredetét, akik elmondják a mesét, akik élőszavas mesemondó alkalmakat tartanak, akik olyan fesztiválokon szerepelnek, ahol a mese központi szerepet kap,
üljünk le, találkozzunk, és találjuk meg a közös kapcsolódási pontokat, meg bizonyos szempontból még egy nagyon érdekes terület ez a mesemozgalom, hiszen ugye a magyar kultúrában azért már a néptáncnak, a népzenének, a reneszánszán már azért már túl vagyunk, és ez a mese-reneszánsz az Erdélyben gyakorlatilag most kezdődik. És ebben úgy gondolom, hogy egy nagyon fontos szerepe van ezeknek a találkozóknak, hogy egy picit a szakmán belül is kerüljön sor egyfajta rendrakásra, egyfajta rendszerezésre, hogy akkor mindenki tudja, hogy mit hogy kezeljen, és ami minket elsősorban érint, vagy foglalkoztat, az, hogy Benedekelek hogyan kapcsolódik a magyar mesekincshez, hogyan kapcsolódik a magyar népmeséhez, ugye a leírt meséken kívül az élőszavas mesemondáshoz. Felrúgta a falt a szekeriba, és neki indult egy nagy magút. Ütte a lovat, üttes. Hát onnan bírt a szekeret. Akkor a ló egyet fingott. Jó, szóval Istenem, elment egy lelkem, az ember azt mondta, hogy direkt, míg a ló harmut fingik. Még megnyugtatta a lóvot, még ütte. Ló még fingott, már nem bírta. Jó, szóval elment a kettedik lelkemes. Én próbálta érjen ki a tetőre, de nem volt, hogy. Mikor a lovat még üttes, még a harmadikat fingottak, lefeküdt a szekerről, lefeküdt az út mellé, azt mondta, én megfogtam az ember, azt mondta, addig míg a lovam harmad fingott. Jöttek még az emberek elé, a ló ült az útből, le volt fekül az út mellé. Mert azt szóltak, káj fel, ember azt mondja, vitt haza a lovadat, mit tartod az útba itt? És hallgass, azt mondta, az élők már hótok a hótok. Hát a vikesre a szólót, menj, mondta, vitt haza a lovadat, mit ülsz ott, és lovat tartod, szonyolni, tétlen. Hallgass, azt mondta, az élők a hótok volt. Harmadik jött, az esély a szólott annak, és azt felálltad, levette a szekárből az ostorat, amikor egyet riavalgott a fenekére felszökre. Jaj, azt mondja, milyen ostorod van a hótokot, és Felebreszti, nem adnád nekem? Hát az övé volt az ostor. Én neked adom, azt mondta, tudja, Felebreszti a hótokot, és ha nekem adod a lódot, és a szekáredet. Jó, nyugodtan mondta, viad a ló, és a szekáred, add ide az ostort neki. Elvette az ostort, nagy büszkén befogta a hónyalas, ment a falun elé, oda talált egy hótot, sírottak. Jó, hogy bénment, azt mondta, ne sírossaltok, mert én Felebreszti, manos dolom a hótokot Felebreszti. De mondtuk, menjetek ki. Azok kimentek, a hótot fogta várni, ütte, hát az igazából meg volt hallva, nem mindő, az nem ebredett fel. Levették, adtak egy verésnek, és kivették. Azt mondták, ha vas egy keresztet, mondjad az Isten, bocsássa bűneit, nyugodjék békébe, hát ha megvártad, és ne üssetek, azt mondta, matszor úgy teszek. A mi előadásunk témája a második erdélyi népmesemondó találkozó alkalmával, amit húgommal, Biborkával közösen mutattunk be, az Benedekelek hagyatéka a mese-reneszánsz tükrében, és tulajdonképpen mi ehhez a mesemondó mozgalomhoz azáltal kapcsolódunk, hogy ugye Benedekelek szakmai életében is központi műfaj a mese, és Benedekelek helyét keressük ebben a magyar mesevilágban. És ezen a találkozón olyan szakemberekkel találkozunk, akik különböző szakterületekről közelítik meg a mesét, van, aki néprajzos, van, aki irodalomszakos oktató, van, aki tanítónő, vannak pszichológusok, akik a mesét terápiás céllal használják, és mi olyan céllal kapcsolódunk ezekhez a mozgalmakhoz, ezekhez a rendezvényekhez, hogy mi Benedekelek helyét keressük ebben az értelemben vett szakmai mesevilágban tulajdonképpen. És olyan kérdésekre keressük a választ, illetve azt próbáltuk meg felkutatni, hogy Benedekelek saját magát miként és hogyan definiálja mesemondóként, és a Magyar Mese és Mondavilág című közel 400 mesét és mondát tartalmazó ugye, emblematikus művének az előszavában úgy fogalmaz, hogy én csupán a nép mesemondó fia vagyok. Köszönöm, hogy hallgatjátok mesemondásomat, és nyilván aztán írott formában mutatja be ezeket a meséket. Vagy tudni kell azt is Benedekelekről, hogy ugye
a publicisztikában is jeleskedett, ő rengeteget publikált, rengeteg cikke is megjelent a meséin kívül. Mégis úgy kapcsolódik a mesevilághoz ez a történet, hogy a publikációi kapcsán rengeteg álnevet használt, több mint 60 álneve volt Benedekeleknek, és ezek az álnevek egyrészt korszakos divat is volt az, hogy álneveket használjon, másrészt meg voltak olyan lapok, amikor egy lap keretében 4-5 cikket is publikált, és akkor jobban nézett ki, hogy a különböző neveken jelentek meg ezek a cikkek, és az egyik álneve, amit használ, az az, hogy Mesemondó bácsi. És akkor ezt a Mesemondó bácsi álnevet emeltük ki mi a mai előadásunkban. A második erdélyi népmesemondó találkozó az egy többnapos rendezvény, ugye péntek délután kezdtük egy családos meseesttel, amelyen közel 70 résztvevő volt. A mai nap, a szombati nap, a délelőtti program, illetve a napközbeni program az a szakmai program volt, és mi úgy is kapcsolódtunk ehhez a szakmai programhoz, azon kívül, hogy Biborkával tartottunk egy közös előadást a Benedekelek Emlékház kulturális menedzsereiként, hogy a csapat ellátogatott ide hozzánk a Benedekelek Emlékházhoz, és édesapánk Bíró Béla körbevezette őket, a Benedekelek szellemi hagyatékát bemutatta a résztvevőknek, akik közel 60-an voltak, és még azt várjuk, hogy ma este következik egy felnőtt meseest, és erre a felnőtt meseestre azokon a résztvevőkön kívül, akik jelen pillanatban is jelen vannak a programokon, még a falubeliek, illetve a környékbeli falvakból regisztráltak, hogy meg fognak ezen a meseesten jelenni, úgyhogy még számítunk több résztvevőre is. Mama, péntek, holnap, szombat, vasárnap, seplegetnek a füzesi leányok, és seperjétek ki az utcát simára. Jön a babám, csikorog a csizmája, és seperjétek ki az utcát simára. Jön a babám, csikorog a csizmája. Édesanyám, miért szültél a világra? Miért nem dobtál az a varros Tiszába? Tiszta vize vitt volna Dunába, hogy ne lennék senki megútt babája. Tisza vize vitt volna széles Dunába, hogy ne lennék senki megútt babája. Édesanyám, ki a húszár, ha énnek, kinyergeli föl a lovam, ha énnek, fölnyergelem a lovamat a sárra, megkerülöm Erdélyország határát. Fölnyergelem a lovamat, helyre a sárgát, megkerülöm Erdélyország határát. A közösségek szertefoszlásának a kegyelemdöfését adta meg maga az internet és a digitalizáció. Én azt gondolom, hogy mindezek ellenére az ember nem változott. Az ember ugyanolyan maradt, mint amilyen 1000 évvel ezelőtt volt, legfeljebb az eszközei változtak az embernek, és ezért aztán a mesének még mindig megfelelő ereje van, és képes lekötni az embereket. Nyilván nem mindenkit, van, aki olyan lelki sérüléseket szerez, akár a digitalizáció és a különféle elektronikus eszközök használatának következtében, hogy azzal már nem tudunk mit csinálni, de hál' Istennek egyelőre ezek vannak kisebbségben. Tehát az emberek többségét még mindig be lehet szippantani a mesemondással, feltéve,
ha a mesemondás stílusa olyan, amilyennek lennie kell, vagy amilyen volt még Benedek Elek apánk idejében, akár itt Kisbacomban is. Az élőszavas mesemondás az olyan, minthogyha elmondanánk egy történetet, ami megtörtént velünk a való életben mondjuk múlt héten. Tehát, hogy viszont egy olyan történetet mondunk el általában a mesemondás alkalmaival, amely történetek sok ezer éve formálódtak, csiszolódtak, és nem csak maga a történet, nem csak az ami, nem csak a tartalom, hanem az ahogyan a mesemondás előadói stílusa, az is formálódott és csiszolódott, és hát az a gyönyörű benne, hogy minden tájnyelvnek megvannak a maga sajátosságai, hogy milyen dallamossággal használja az anyanyelvét, milyen tájnyelvi sajátosságok jellemzik az egyik-másik régiót, és ezeknek a szabályoknak a betartása mellett, tehát hogyha a népnyelvnek a fogalomkészletét használjuk, illetve a mesei nyelvezet stílustárát alkalmazzuk, akkor sikeres lehet a mi mesemondásunk, feltéve ha népmesét mondunk. Én azt kérném, hogy törekedjünk arra, hogy minél inkább a tisztességesen lejegyzett folklórszövegeket használjuk, mert sajnos, ahogy most itt a legutóbbi foglalkozás során is láthattuk, a különféle átiratok azok a kivonatának a kivonatát eredményezték nagyon sok esetben, és bizony ezek is megjelentek nyomtatásban, és ahogy ma láttuk, sok olyan ügyetlen szerkesztői megoldást alkalmaztak. Nyilván rövidíteni akarták a szöveget, valahogy át akarták írni, olvasmányossá, irodalmiasítani akarták tenni, vagy olvasmányossá akarták tenni. Tehát, hogy ezek sokszor olyan megoldásokhoz vezettek, amelyek nem használtak a szövegeknek, hanem inkább csak rontottak rajtuk. Tehát én azt kérném, hogyha valaki népmesével akar foglalkozni, azt a népmese kutatók által publikált szövegek alapján tegye, és ha ezeket az imént felemlített ajánlásokat, inkább fogalmazzunk így, betartja, akkor nagyon rossz úton nem járhat. Régen a népmeséket felnőttek szórakoztatására mondták. És ezt szerettük volna visszahozni ezzel a programmal, ezzel a műfajjal, hogy mesekocsmát tartunk. Ezt most egy kicsit olyan egyedien, az a megtiszteltetésért, hogy én rakhattam össze ennek a mai estnek a programját, és én nagyon szeretem, hogyha ez megfelelőképpen dallal, zenével van ötvözve, és az is egy nagyon különlegessé teszi ezt a ma estet, hogy itt vannak mestereink. Ugye itt található mellettem Hideg Annus néni, mesterem, a népművészet mestere. Ő fogja megnyitni ezt a mai meseestet. Jó szórakozást kívánok mindenkinek! Eljöttek a jósóasszonyok, orvosok, mindenfelől, senki se segített rajta. Mind beteg volt tovább. Akkor megint összeálltak a presbiterek, ahogy mondják nálunk a reformátusoknál, azt ajánlották a papnak, hogy gyűjtse össze a környékbeli papokat, mert már voltak a szomszédfalukban papok. És képzeljék, régen azt mondta a nagyanyám, hogy úgy mondták a nagyanyja, úgy hallott a nagyanyától, hogy régen a papoknak volt pálcájuk, pálcából jártak. Na, jöttek is a szomszédból a papok, és letér a lánynak az ágyát, a lányt leszállították a beteges ágyból, a botjukkal porrá ütötték az ágyát. Úgy összetörték az ágyát, hogy csak pozdorja lett belőle. És a lánynak azt mondták, hogy térdepeljen le a földre, és az egész papok körülötte gyertyát gyújtottak, és imádkoztak, és énekeltek, és a leány is imádkozott, és énekelt is, és szemlátomást a lány vidám lett, tudott énekelni, imádkozni, mert miért? Mert az ördögök nem szeretik a papokat se, meg a gyertyafényt se, az imádságot se, azok elmenekültek onnan. Jobban lett a lány. Na, a papok örömmel, hogy jobb a beteg lányt meggyógyították, és elbúcsúztak, elmentek. Akkor már az emberek azt mondták, hogy a papilagból kiűzték az ördögöt, az ágyból a leányok, a lányból is, hogy jobban lett. Vajon hova lettek az ördögök? Hát mégis furcsa valóvá, csak elmentek.
Akkor már a falunkban van egy nagy magas, Ildikálok mutattam Ildikónak, ahol jöttünk. Egy nagy magas hely, de olyan sziklás, és az aljában van egy olyan patakféle, és ott nagy kövek vannak. Egy olyan árokféle inkább, nem is patak. És abban olyan nagy, gömbölyű, hordó nagyságú kövek vannak, és azt állították az emberek a faluba, hogy a papilakról és a szolgálóleányból biztos a kövekbe költöztek az ördögök. És aztán azzal a hiszemmel éltek mai napig is, hogy az ördögök ott vannak Zsédemárkában, az a neve az ároknak, bele vannak bújva a kövekbe, de azért mégis teszem fel a kérdést. Nem látta senki, hogy mikor bújtak be oda az ördögök. Semmikor bújtak be, aztán kibújtak onnan, vagy most is ott vannak, azt nem tudom megmondani. Ezt nagyanyám se tudta nekem megmondani, mert én kérdeztem is, mert most is ott vannak valamikor. A fiújám szolgám azt mondja, én nem tudom, én is ahogy hallottam nagyanyámtól. Ott vannak, vagy nincsenek, nem tudta nagyanyám se megmondani, és én se tudom maguknak megmondani, és ettől az időtől fogva a falunknak a neve volt csak Füzes, és ettől az időtől fogva lett hivatalosan Ördöngös Füzes, és mai napig is az a falunknak, Ördöngös Füzes a falunk neve. A Hagyományok Házát 2001. január 1-én hozta létre a magyar kormányzat, és hát a Kultusztárca háttérintézménye vagyunk, én az intézmény főtanácsadójaként dolgozok, és többek között a magyar népmese, hagyományos mesemondás 60 órás pedagógusok és közművelődési szakemberek számára akkreditált tanfolyamot is vezetem, immár 18 esztendeje. Úgy kezdtük ezt az egészet, ugye akkoriban én a közművelődési részlegnek a vezetője voltam, és úgy kezdtük, hogy felmértem a népművészeti mozgalmak terepét, a magyarországi népművészeti mozgalmak terepét, és azt tapasztaltam, hogy miközben a tánc, a hangszeres zene, a népdal vagy a kézművesség irányában nagyon jól kidolgozott módszertani munkát végeztek el a különféle kollégák már a Hagyományok Háza létrejötte előtti időkben is, tehát a táncház mozgalom ugye idestova 51 esztendős múltra tekint vissza, tehát hogy különféle versenyek, minősítőrendszerek, módszertani segédanyagok lettek publikálva, és így tovább. Ilyeneket szerveztek a kollégák. Eközben a magyar népmese, annak ellenére, hogy zajlott egyfajta tevékenység ezen a szakmai területen is, a magyar népmese mondás irányába ezt a módszertani segítséget valahogy nem kapták meg azok, akik foglalkozni szerettek volna a magyar népmesék szövegeivel. Úgyhogy azt gondoltam, hogy ezt a hiányt nekünk pótolnunk kell, és először útjára indítottunk egy kiadványsorozatot, a Népmese társorozatot. Ennek első része egy tankönyv volt, Raffa Judit A Magyar Mesemondás hagyománya című tanulmánya, kötete, és utána elkezdtünk közreadni olyan szövegeket, ahol hagyományőrző magyar mesemondók, ahogy elmondták az adott népmesét, szóról szóra lejegyeztük azokat, plusz mellékeltük az adott gyűjtésnek a hangzó, avagy a későbbiekben mozgó képes mellékletét is. Tehát a felvételeket is, tehát nem csak elolvasni tudjuk, hogy mit mondtak ezek a mestereink, hagyományőrző mesemondó mestereink, hanem meg is tudjuk hallgatni, hiszen a betű nagyon keveset tud visszaadni az élő szóból. Ugye nem tudja a dallamosságot. Ugye itt Székelyföldön nagyon más dallamossággal használják a magyar nyelvet, mint nálunk Palócföldön. Ugye? Menj át, amúgy férjek, már úgy megpallok. Ugye, tehát, hogy ez egy másfajta dallam, mikor nálunk, hogy erre, mert megpattintalak, sérgelek a ringispín. Tehát, hogy teljesen máshogy mondjuk ugyanazt a jelentéstartalmú mondatot. És nem csak a dallam, hanem a
hatásszüneteket sem tudjuk kiolvasni például, tehát a beszéd tempóját, a beszéd ritmusát, a beszéd dinamikát, tehát a hol halkít le teljesen szinte suttogásra, és hol kiált egy nagyot a mesemondó. Tehát ezeket, ha csak nem alkalmazunk olyan az irodalomból, a regény vagy a novella stiláris eszköztárából vett elemeket, tehát hogy magyarázzuk, odaírjuk, hogy tű, kiáltott az öreg király. Na most, amikor ez újra verbalizálódik, tehát újra az élő szó világába átvezetjük ezeket a szövegeket, a legtöbbször már nagyon idegenül hangzik az, hogy tű, kiáltotta. Ugye? Tehát ezzel találkozunk, sajnos a budapesti színészek sokat rontanak a helyzeten, mert ők szolgai módon ezt ugyanúgy használják, mint hogyha bármilyen verset vagy prózát kellene előadniuk, és bizony nem használnak ezek a mesék szövegeinek, tehát hogy ezeket próbáljuk ezen a tanfolyamon is kigyomlálni, szépen visszavezetni a mesemondást abba az alakváltozatába, ahogy az évezredeken keresztül kicsiszolódott, és mondjuk a Magyarország vagy a magyar, az összmagyar tudományos folklórkutatás idejére ránk maradt. Tehát, hogy nagyon sok mindenünk van, hiszen nálunk sokkal nagyobb nemzetek a meseszövegeknek csak a töredékével tudnak dolgozni, hiszen több mint 100 000 tisztességesen publikált meseszövegről beszélgetünk, amikor a magyar népmese publikált, kiadott, közreadott korpuszáról van szó.